A kárpát-medencei reformátusok összetartozását a május 23-ai debreceni zsinat megerősítette. A trianoni döntés következtében szétszakadt magyarság összefogását erősíteni kell, és nem csak egyházi, vallási, erkölcsi, hanem gazdasági értelemben is. A hétvégén Baktalórándházán a trianoni évfordulóra és Kálvin János születésének 500. évfordulójára is emlékeztek a református gyülekezet ünnepi istentiszteletén. Mit jelent megerősödni, kik is vagyunk mi? Ezek a kérdések Trianon után. Merre vezet az út a tragédia után? Mi a helyes válasz? Ezek a kérdések merültek fel az ünnepi istentiszteleten, és a válasz a lelki út megtalálását, a keresztény összetartozást jelenti. A mi gyökereink egészen mélyek ahhoz, hogy azokban a keserves időkben is, amikor a földi világban szárazság, ingerszegény környezet vesz körül bennünket, le tudjunk nyúlni ebbe a mélységbe, és felhozni onnan Krisztusi erőt. A mai világban a keresztény vallási értékek megőrzéséből az egyház is feladatot vállal, ahogyan az egyház is támasza a társadalomnak és részt vállal az oktatásban vagy a szociális gondozásban. A társadalomnak egyre szélesebb körei, azok is, akik nincsenek direktben az egyházak körein belül, azok is rádöbbennek arra, hogy micsoda fontos szolgálat ez, és hogy ez a mindenfajta támogatást megér, hiszen hogyha egy idős néninek az ellátására, vagy egy iskolás gyereknek a tanítatására az állam pénzt fordít, pénzt ad, ami természetes, az adófizetők a mi pénzünkből, akkor sokkal jobb, ha ezt olyan emberek közvetítik, ezt a pénzt, ezt az ellátást, ezt az oktatást, ezt a nevelést, akiknek lelki, erkölcsi értékeik vannak. A kárpát-medencei magyarság megmaradásának gazdasági perspektívái sem kerülhetnek szem elől. Az Európai Unióban a nemzetek gazdasági növekedése, Magyarország és a környező szomszédos országok gazdasági üzleti együttműködése a Kárpát-medencében élő magyarság javát szolgálják. Több vegyes vállalat jött létre az elmúlt években, amely ezt segíti elő. Az Európai Uniónak is érdeke az, hogy a Kárpát-medence az fejlődőképes legyen, és egy tartós gazdasági növekedést éljen át, hiszen ez ad az embereknek lehetőséget arra, hogy életszínvonalban előbb-utóbb olyan módon élhessenek, mint tőlünk a szerencsésebb nyugaton. Az összekapaszkodás, az összefogás elengedhetetlen, és minden magyar érdeke hangzott el az igehirdetésben. Az ünnepi istentiszteleten Kálvin Jánosra, a nagy reformátor születésének 500. évfordulójára is emlékeztek, akinek Isten és ember szeretete éles elmével párosulva alapozta meg a protestáns egyház belső rendjét.